Hoztok X, és ez egy olyan lenne, amiben kicsit hát, nagyon régen volt, ahogy leteszteltek, ezért hát gondoltam kicsit kicsit, csatákra, elég érdekes módon. Igaz, nem is látszottam azóta sokat az előző videót, szóval... Igen, 3 év van. Próbál nincs. Oké, akkor nem először fogok kicsit. Mire toljak? Értem? Majd Margus van ellenem. Kaziban, nem tudom. Na minden esetre elcsisztem jó pénzem, nem baj. Katonaták! Hú, ezt szoktam volt. Jó, bár igen. Hoppá, ez mondjuk fog egy harcos. Jó, minden nem próbálkozom. Feltétlenül az a varázs voltak. Ilyen cuccok vannak. Ide a teszta. Kapott, jönnek visszasújtanak. Értelem. Nem meg. Izgombáért így lényegében. Oké. Jó. Akkor kicsit izgombát. Ezt nézzétek, mit adott be. Az kurva. De hát 130. Hát... nem tudom. Ez mindenhez a... nem beszélek. Amint ezt oké, akkor szerintem menjünk is gyorsan pénzt szerezni. Az 1300 betűzött. Oké, ez egy kisebb röpkerész volt, csak mindegy. Köszönöm a figyelmet, és hát hellóztok! Ja, bocsássatok meg, ha tetszik a videó, lájkoljatok, kommenteljetek, iratkozzatok, és